Sziasztok, Boldog Gyuri vagyok a Boldog Kertből, és hát sose gondoltam, hogy én videókat fogok itt készítgetni, mert amúgy sem hiszek az információkban. Szerintem az a nagyon nagy hibája a mostani életünknek, hogy a tapasztalást fölcseréljük az információra. Tehát azt hiszük, hogy ha elmegyünk egy könyvesboltba megvenni egy könyvet, akkor azt mi már tudjuk. Igazából a tapasztalást csak a jelenlétben lehet megélni, nyugalomban, csendben, és így tudsz igazából kapcsolódni a körülötted lévő világhoz. És egy kicsit kilépni az elme zabolázatlan gondolataiból. Ez is nagyon szép a magyarban, hogy tudunk jelen lenni, és ugye a gondolkodás, ami tulajdonképpen gond, az csak a múltban meg a jövőben tudjuk produkálni. A jelenben, amikor nyugalomba vagy, és éppen kapcsolódsz, és csendben vagy, akkor igazából nem a gondolatai cikáznak, egyszerűen csak vagy. Én hiszek abban, hogy minden ember már születésétől fogva teljes. Tehát mindened megvan ahhoz, hogy egyensúlyban élj. Semmit nem kell szerezzél. Nem kell egy újabb diploma, nem kell egy újabb lóerő, nem kell egy újabb négyzetméter ahhoz, hogy a jelenlétben ezt az egyensúlyt megtapasztald. Igazából elengedni kéne dolgokat, és csak lenni. Ha szeretnéd ezt megtapasztalni egy olyan foglalkozáson, ahonnan garantáltan olyan dolgokat vihetsz haza, amit a szürke hétköznapokban is tudsz majd használni, gyere el hozzám egy önismereti lovas foglalkozásra, szeretettel várlak.